utolsó, az pedig azt mondja, hogy keyword transformation, ami azért érdekes, mert ez az egyik legnehezebb feladat, hogy átírni a mondatot úgy, hogy ugyanaz legyen a tartalma, de a megadott szót használni kell, és hát eléggé nehéz. Házi feladat, otthon tessenek vele foglalkozni. Ja. Már most is elveszed. Barikádot lebontjuk. A royalisták győznek. Az én vagyok. Konzervatív royalisták a rebellis forradalmárokkal szemben. Gavros hol szerepel? Nyomorultakban, igen. Kellene még valakinek saját könyv, nem tud a másikkal együtt dolgozni. Oké, neki kezdünk rögtön. Sajátszó? Érzem, hogy olyanok vagytok, mint a lehetedítősök. Nagyon gáz. Ugye mindenki tudja, hogy ez a... Figyeljen, az előző, ami az olvasásra vonatkozó feladatok voltak, ez amelyik a pluszapinglisra vonatkozó feladat, és még lesz a feladatok. Ezeket ugye gyűjti a portfólióba a fogalmazásával együtt. Tehát ott van abban a bizonyos dossziéban az összes angol cucc. Pillanat. Jó, páros vagy páratlan? Páros. Mindig páros. Mindig páros. 94. oldal. Már 94. oldal. Take charge of your family. As we approach Thanksgiving and Christmas at the end of the year, do you experience stress? Do you get tired of being pulled in directions? Are you dreading eating turkey, fish and cookies in many different forms? Too many times I hear the story. I have to visit my whole family, going to my family's home and